A széttöbbő széjjel baszott tankcsapda! Nem tudom, mennyire vágjátok, de ezt a mostani 35 éves jubileumot itthon Debrecenben, itt a Campus Fesztiválon 3 különböző koncerten ünnepeljük, ez a ma esti az első ezek közül. Mindjárt a fesztivál nyitó napján kibaszott jó, hogy itt vagytok ma este is már ennyien. Nem is szaporítanám tovább a szót. Gyerünk Rióba! Várjatok! Milyen tisztelt és tényleg nagyon kedvelt Campus Fesztivál közönség. Az az egyetlen probléma ezzel a tankcsapda kiabálással, hogy annak ellenére, hogy kurva sokan vagyunk már az első nyitónapon is, és nagyon nagy köszönet ezért nektek, tényleg hálásan köszi, hogy szerda ide vagy oda ennyien itt vagytok. Az a baj, hogy nagyon sokan vagyunk ugyanis mindenki egyféleképpen szeretne kiabálni, csak össze-vissza csináljuk is. Higgyétek el, hogyha egyszerre csináljuk a dolgot, akkor annak sokkal nagyobb az ereje, mint hogyha különböző képpen csinálnak, szóval én most beszámolok nektek. 1, 2, 3, 1! Oh yeah! Ez itt a színpadon, a kampuszon, a debreceni, a 35 éves köszöni a... Erről van szó, remélem ti is vágjátok, hogy mennyivel erősebb ez így. Oké, nagy köszönet tényleg. Szóval miután ez a mostani, a ma esti, ennek a bizonyos 3 koncertből álló, mondjuk úgy Campus Fesztivál túlélem az első bulia. Ez a ma esti az úgynevezett, legalábbis általunk úgynevezett Best of koncert, azaz a legismertebb dalaink.
Ezzel együtt azért ma este is van egy-kettő olyan, ami talán nem ennyire kézenfekvő és egyértelmű slágerdarab. A következő ezzel együtt egy nagyon-nagyon fontos dal. Arról szól, hogy 35 év ide vagy oda, én még mindig az vagyok, akinek engem látsz.